Gyerünk, Gergő! Azaz, gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Jó! De ne, tényleg ne. Hihetetlen, mindig fogja a fejét. Gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Jó! Ne ráncigálj, ne ráncigálj! Gyerünk, Gergő! Azaz, Gergő, gyerünk! Az jó! Jó, jó magas! Gyerünk, Gergő, gyerünk! Gyerünk, Gergő, gyerünk, gyerünk! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, gyerünk! Gyerünk, Gergő, gyerünk, gyerünk, gyerünk! Gyerünk, Gergő! Szedd össze magad, Gergő, gyerünk! Gergő, gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk! Már fognak nagyon sokat. Az nem tudom, miért azt csinálja, hogy irány felvontású kamerát, most telett a kártya. Telett a kártyát? Igen. Az még jó. Gyerünk, Gergő! Húzd meg, Gergő, gyerünk! Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, gyerünk, Gergő! Azaz! Nehogy bassza meg! Gyerünk, Gergő! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Én nem tudom most. Most jön az, és akkor nagyon ki. Mint a piros. Ez az! Igen, ez számított, hogy lehetne. Akkor húzbasztásabb kell.